Sziasztok, srácok, sziasztok, lányok! Újra modern warshipezni fogunk. Hát igen, eljött ez a pillanat is, elértem a 16-os szintet is. Sikerült máma megvegyem ezt a gyönyörűséget. Ez egy Tier 3-as csapahajó, vagy nem tudom. Ez egy csapahajó lesz. Na, gyorsan megnézzük. Ja, valami ilyesmi lesz. Ez az ott föl. Pontos ez a angol fordítás, hogy nem tudom így hirtelen. Nem is ez a lényeg, hanem az, hogy ebből a kicsikével fogunk most mendegélni. Úgyhogy mendegél a mandarin. Jézus, mi volt ez? Hát igen, a Tier 3-as gyönyörűségek, ugye a modern kor és a jövőbeli fegyvereket is tartalmazza. Azaz mondjuk, láthatjuk ezt a kicsi ágyúcskát, nem tudom kinyitani őt. Mondjuk, hát sokkoló fegyver. Nem ez van természetesen rá, legelőször. Gyorsan mutatom is. Van. Ő van rá legelőször, őt fogjátok rá megkapni, 1 millió. Ugyebár én őt eladtam. Személyes tapasztalat szerint én el fogom őket adni. Csak ha jól tudom, hogy el lehet eladni. De mindjárt is pofázom tovább, hát mindenki arra kíváncsi, hogy mit tud ez a kis gyönyörűség. Hát maradjunk annyiba, hogy segbe lettem néhányszor baszva. Csak így finoman magyarul, hát eddig leveszem a hangot, mert hát aki ordítozni fog, ugye közel van a hangszóró mikrofonhoz nagyon. Nem, és gyors felszállunk. Mutatom, hogy mennyire vagyok balfék a helikopterrel. Repülővel mondjuk nem, de helikopterrel igen, van balfék vagyok. Főleg úgy, hogy nincsen flare-em. Mi a gyász? Az komoly. Mindegy, mi meghaltunk. És indulnak se őre. Amúgy igen, nagyon jó légvédelemmel rendelkezik ő is. Nagyon nagy ágyúval. Hogy most előtted, hogy minek. Ugye mindjárt ő ott szerintem ki is fog rám bukni. Na igen, látjátok azokat a lézereket? Fölt és tűz. Csat. Bemér. És ágyő. Igen, nagyon sok fegyverre van. És amúgy sokszor haszontalannak minősülnek. Úgyhogy nem a legjobb választásom volt így elsőre. Természetesen barát ajánlotta, hogy így elsőnek ez még hatalmasat fog aratni. Minden. Ezt nem úgy érzem. Ezt honnan kapom? Aha, kis haverunk. Na igen, és ezt mondom, hogy a rakétáké a világ szerepe. Meg az van, amikor előre van az ember, hogy a csapatársaink közül senkit sem írtak ki. Ja, mondjuk azért mondhatjuk, őt elég rendesen lesebeztük. A többieknek is segítettünk. Na igen, van nukleárbomba is, jókat tudhatni. Viszont vannak itt extrém dögök, ahogy megnézitek. Mondjuk, hogy egy Tier 3-as mi az anyahajó. Ez jó lenne. Ez is jó az a hajó. Azt a kurumit kap. Ez melyik ő? Igen, ő tenger alatt járó, azt hiszem. Vagy nem, vagy simán csak szerint a hajó. Tudja, frász, de rohadt betegen néz ki.
Igen, ezt mondom, hogy vannak lézerek. Hát még a festése is tök jó. Nézzük a mieinkhez. Kicsit. De, hogy is mondjam, egzotikus. Amúgy jó, mert ha megnézed, akkor látja a színt. Jó. Esküszöm, adom, csak... Igen, ez lett volna a másik, amit ma akartam volna venni. Csak itt ezen meg kevesebb, sokkal kevesebb fegyver van. Hát ez meg is lesz ölve. És te mi voltál? Azt is járunk már el. Hát te is egy hamar kihaltál, tesó. És mekkora böszme nagy bivaj állat. Ez a pici nyugger, ez mindjárt hittem ki fog halni, és kiálltam, mondja csak. A tengeralattjáró maga többi által. Mondom én. Ezeknek amúgy melyik volt a tengeralattjárók? Azt így járuljátok már el. De szerintem ő lesz itt a tengeralattjárójuk. Valószínűsítem, hogy ő lesz az. Nem lenne hajlandó lemerülni? De miért? De tudom, hogy melyik adja itt az atomokat. Na? Te vagy az, igaz? Nem? Ez én vagyok. Erre. Megvan. Ő fogja osztogatni itt az atomokat, igaz? Micsoda jó fej, kis kölyök. Ja, mondjuk, ezért rakétás tengeralattjárókban azt imádom, hogy ott vannak, nyomulnak, lőnek, te meghalsz, ők élnek. Amúgy esküszöm, tetszik ez a színváltó skinje, csak az a baj, hogy kiviteleznék ki. Na, csörög útközben a másik telefon. Várjatok. Hát ezt kinyomtuk. Harmadjára keres ugyanaz a szám, nem érdekel. Még egyszer visszahív, esküszöm, letiltom. Fölvettem, senki nem szól bele. Szóval ez a legjobbak legjobbja. Ja, a csurikámnak föl kellett jönnie. Igen, van neki így az O2. Minden tengeralattjárónak van ez az O2-je. Ez fájdalmas tudám lenni, hogyha nincs. Sok tengeralattjáró, sok ilyen tengeralattjáró vadásznál, hogy kibuksz. Ez a híha. Adjál neki, tesó. Ne kíméld. Hát ez nem lesz kímélve. Kutya is ugat. Öljétek már meg. Ne legyetek ennyire puhányok. Na, ezt jól megmondtam. Okos. Hát igaz, szóval nyomta magát. Öljétek már meg, ne legyetek ennyire puhák. Na végre. Hát nem kaptam érte rohadt sokat. Viszont jó, mondjuk ez a negyedik vagy ötödik csatám. Na mindegy, kacok, ez ennyi lett volna így a mai videó. Úgyhogy köszönöm szépen, hogy velem voltatok. Sziasztok, jók legyetek. Jaj, nem. Császtok!